8 évet kapott a fiatalkorú csernei gyilkos. A Nemzet hobója látogatott az olvasóba. Élő könyvekkel találkozhattak az Irodalombarát nyugdíjas klub tagjai. Ózdi Krónika. A stúdióban Tóth Alexandra. A város aktuális hírei következnek az Ózdi Városi Televízióban, YouTube csatornánkon és Facebook oldalunkon. Jó estét kívánok! 8 év fiatalkorúak börtönére ítélte a miskolci törvényszék azt a fiút, aki Csernejben megölt, majd kifosztott egy 83 éves hölgyet. Az eset 2023. januárjában történt. Az elkövető egy fadarabbal verte meg a nőt, aki belehalt sérüléseibe. A rendőrök még aznap este azonosították és elfogták. Tiszta udvar, rendes ház felirat a kapun. A felvételek 2023. januárjában készültek. Ebben a házban találták meg holtan az ott élő 83 éves nőt. Egy helyi férfi bukkant rá fiaival. Rendszeresen jártak hozzá segíteni a ház körül, akkor is éppen gyújtóst vágni mentek a nőházához. Azonnal értesítették a rendőrséget. Bömölt a tévé, egy kis résen ki volt itt az ajtó, gyerek kiabáltak, hogy Ilonka néni, nem szólalt meg senki, a tévé nagyon bömbölt. Gyerek benézett, ilyen üveges ajtó volt, látta, hogy a néni el van dűvölt a gázpalasztnál. Légulott a lépcsőről, kiabáltak, hogy apa, gyere, mert Ilonka néni vérzik. Amikor rátaláltak, már halott volt, azt mondta, segíteni sem tudtak rajta. A látvány akkor nagyon megviselte megtalálóit. Mindenap óta se enni, se aludni nem tudunk. A rendőrök még aznap este azonosították és elfogták azt a helyi 14 éves fiút, akit a bűncselekmény elkövetésével gyanúsítottak. Úgy tudjuk, a fiú 9 testvérével élt együtt, és többször segített a ház körüli munkákban, de a pénzt keveselte. 3 szintén kiskorú fiú testvérével ment át az idős hölgyhöz, hogy kirabolják. A ház bejárati ajtajában találkoztak a nővel, összevesztek. A vádlott arra kérte a nőt, hogy adja neki az aranyfülbe valóját, aki ezt elutasította. A fiú bement a lakásba, pénzt keresett, majd a nőt belökte a hűtőszekrény és a gáztűzhely közé, aki megpróbált felállni, de a fiú nem engedte. Egy fadarabbal kezdte ütlegelni. A nő elvesztette az eszméletét. A fiú elvette a fülbevalóját és a telefonját, majd később visszament a házhoz, és a fadarabot, amivel megverte a nőt, elrejtette egy gazos területen. A miskolci törvényszék meghozta az ítéletet. A terhelt az előkészítő ülésen beismerte bűnösségét és lemondott a tárgyaláshoz való jogáról. Őt a bíróság emberölés büntettének minősített esetei, kényszerítés hatósági eljárásban büntettének kísérlete és magánlagsértés vétsége miatt 8 év fiatalkorúak börtönében végrehajtandó szabadságvesztésre, mellékbüntetésül 8 év közügyektől eltiltásra ítélte. Enyhítő körülmény volt, hogy a fiú beismerő vallomást tett. A vádlott és védője is tudomásul vette az ítéletet, de az ügyész 3 munkanap gondolkodási időt tartott fent. Az ítélet már jogerős. Újabb ózdi fiatalok tűntek el. Az Ózdi Rendőrkapitányság eljárást folytat Botos Inez Rita és Botos Afroditi Henrietta eltűnése miatt. Az egyik lány 14, a másik 13 éves. A rendelkezésre álló adatok szerint 2024. augusztus 31-én a lányok édesanyjukkal Ózdi lakásukról ismeretlen helyre mentek, és azóta ismeretlen helyen tartózkodnak. A felkutatásukra tett intézkedések eddig nem vezettek eredményre. Egy 17 éves fiatalember is eltűnt. Zimányi Szebasztián szeptember 5-én elhagyott egy ózdi bentlakásos kollégiumot, és azóta nem tért vissza. A polisz.hu oldalon rengeteg ózdi szerepel az eltűntek listáján. Az Ózdi Rendőrkapitányság kéri, hogy aki bármilyen információval rendelkezik az eltűntekkel kapcsolatban, hívja a Borsod-Abaúj-Zemplén vármegyei rendőrfőkapitányság tevékenységirányítási központját a 0646 514 506-os telefonszámon. Továbbá tegyen bejelentést a nap 24 órájában elérhető 0680 555 111-es telefontanú zöld számán, illetve a 112-es díjmentes segélyhívó számon. Amíg élek, játszom, amíg élek. Zenés előadást szerveztek az olvasóban az Ózdi Szabad Egyetem programsorozat keretében. Dancsok Tamás vendége ezúttal Földes László, a Nemzet hobója volt. A közel egy órás beszélgetés után zenei blokk következett. Színpadra lépett az Észak-Keleti Hobo Blues Band.
A minikoncert után ismét hangos lett a csendes. Az esemény finom ételek és italok mellett kötetlen beszélgetéssel zárult. Kedden délután dob és gitár muzsikától zengett az olvasó. Hangpróbát tartottak a színházteremben. Az északkeleti Hobo Blues Band zenészei egy különleges fellépésre készültek. Az Ózdi Szabad Egyetem szerdán ismét megnyitotta kapuit. Dancsok Tamás vendége, ezúttal a nemzet hobója, Földes László volt. Nekem a hobóval való ismeretség az egy barátomon keresztül jött, és ő a Hooligansnek a menedzsere, Maszler László a Maszi, és a hobónak a menedzsere, meg az ő barátja, és így jött nekem az ismeretség, és pont itt megy el mögöttem. És ugye volt tavaly előtti Tózon egy József Attila, és ott próbáltuk így finom hangolni ezt a mai előadást, és másfél év alatt összejött. 6 órakor felgördült a képzeletbeli függöny, és elkezdődött az előadás. Dancsok Tamás számtalan kérdést feltett a művésznek. Földes László beszélt az édesapjával való viszonyáról, Ózdi kötődéséről, életpályájáról és a családjáról is. Ami engem életben tart, az a családom. Én minden időmet, sajnos fölnőttek a gyerekeim, amit én csapásnak élek meg, nem tudom, én próbáltam olyan apa lenni, amilyen csak tudtam, nem fogják elinni. 40-szer megnéztem vénásan a Dagobert bácsit. A süsű, a sárkányt kívülről tudom. Érték? Nem beszélve a különböző dinoszauruszokról. Hobót nevezték már gazembernek, lázítónak, rockprofétának, ő azonban makacsul járta a saját útját. A 79 éves művész munkakedve töretlen, számtalan formában alkot. József Attila és Jim Morrison esteket rendez, színházban játszik, könyvet és dalszövegeket ír, jövőre pedig útjára indul a Hobo 80 elnevezésű országos turné, melynek egyik állomása a tervek szerint Óz. Az előadás után az északkeleti Hobo Blues Band lépett színpadra. A fúziós zenekar jól ismert hobós lágerekkel és feldolgozásokkal készült. Az örömzenéléshez Földes László is csatlakozott, több számot énekelt az Ózdi együttessel. A minikoncertet dedikálás követte, és volt lehetőség közös fotó készítésére is. A rendezvény ideje alatt a színpadi eseményekkel párhuzamosan adománygyűjtés is zajlott. A befolyt összeget az Ózdi Almási Balogh-Pál Kórház kapja. Az est végén a vendégek áttelepültek a kávézóba, így ismét hangos lett a csendes. Az eseményről bővebb összefoglalót Kaleidoszkóp című kulturális magazinunkban láthatnak. Mozi, nyílt próbák, zene és tánc. Elstartolt a Kultúrházak éjjel-nappal elnevezésű rendezvénysorozat az Olvasóban. Az intézmény színes műsorpalettájából kicsik és nagyok egyaránt megtalálhatják a nekik tetsző programokat. Az érdeklődők részt vehetnek többek közt művészeti csoportok nyílt próbáin, az Ózdi Szabad Egyetem előadásán, jelentkezhetnek túrázni vagy beülhetnek a moziba. A Magyar Népművelők Egyesülete 17 éve indította útjára a Kultúrházak éjjel-nappal elnevezésű programsorozatot, melynek célja, hogy betekintést nyújtson az érdeklődők számára a közművelődési szakemberek és kultúrházak életébe. Az eddig 2-3 napos rendezvény idén egy hétre bővült. Szeptember 23 és 29-e között van lehetőség az érdeklődőknek betekintést nyerni művészeti csoportok nyílt próbáiba, illetve az ezen a héten nálunk megrendezésre kerülő programokra is várjuk szeretettel az érdeklődőket. Az OMÉK 2021-től minden évben részt vesz és pályázik a Kultúrházak éjjel-nappal elnevezésű rendezvénysorozatban közzétett felhívásra is. A művészeti csoportok közül nyílt próbát tartott az Ózdi Városi Vegyeskar, az Ózdi Gyöngyvirág Néptánc Egyesület, a Szabad Szombat Tánc Együttes, az Ózdi Néptánc Egyesület és a Twist Dance Fitness is. A
József Attila Gimnázium két német fiatalja is ellátogatott a táncórákra, hiszen szeretnék jobban megismerni a magyar néphagyományokat és kultúrát. A német vendégeink nagyon kíváncsiak nem csak a városunk életére, ami az iskolai életet illeti, hanem arra is, hogy milyen kulturális élet és milyen hagyományai vannak a városnak. Ezért örömmel vettük ezt a lehetőséget, hogy megtekinthetjük a néptánc különböző csoportjainak a próbáit. A hét egyik legmeghatározóbb programja az Ózdi Szabad Egyetem volt, ahol Dancsok Tamás a nemzet hobójával, Földes Lászlóval beszélgetett. Az est végén a talpalávalót az Északkeleti Hobó Blues Band csapata húzta. Bemutatkozott az ózdi természetbarátok köre is. A csoporttagok egy miskolci lilafüred túrát szerveztek a héten. A rendezvény sorozat végén a filmeké lesz a főszerep, hiszen pénteken, szombaton és vasárnap a Cinema Ózd várja majd a mozi szerelmeseit. Négy állomáson keresztül tudhattak meg érdekességeket a bányászatról, szobrászatról, a kreatív alkotásról, valamint a huszárokról az Irodalombarát Nyugdíjas Klub tagjai. Élő könyvtár című rendezvényt szerveztek számukra az Ózdi Városi Könyvtár Árpád Vezérúti Fiók Könyvtárában. A klubtagoknak nagyon tetszettek az előadások. Az Irodalombarát Nyugdíjas Klub tagjaival telt meg az Ózdi Városi Könyvtár Árpád Vezérúti Fiók Könyvtára. A rendezvény az Élő Könyvtár címet kapta. A csoport tagjai négy részre bontva 15 perces beszélgetések során ismerkedtek meg az általuk kikölcsönzött élőkönyvekkel, akik ezúttal az élet több területén tevékenykedő szakemberek voltak. Elég nehéz új témákat kitalálni, és még élőkönyvtár nem volt nekik, mert szép hagyománya van az élőkönyvtárnak és könyvtárunkban, középiskolások körében, és most gondoltunk egyet, hogy kipróbáljuk, hogy tetszik az idősebb korosztálynak. És hát én úgy látom, hogy nagyon tetszik nekik, élvezik, változatos, több időt is szívesen eltöltenének egy érdekes élőkönyvünkkel, de négy szemét kell sorba látogatni, és utána majd még lehet hosszabbítást is kérni, visszatérni a kedvenc élőkönyvükhöz. A 35 éve működő csoport számára mindig próbálnak érdekes programokkal előállni a könyvtárosok. Most Kulcsár Józsefné író, Demes Ferenc képző és iparművész, Varga Gábor huszárkapitány, valamint Barakszai Éva dekoratőr látogatott el a könyvtárba. Annak idején a piacon ezzel a szalvéta képpel kezdtük, ugye 450 forinti árultam darabját, egy ilyen fregoli volt kirakva, és akkor nagyon büszke voltam, hogy aznak időt eladtam belőle 8 darabot. És akkor hát ugye adta aztán magát, tehát nagyon sokat kellett alkalmazkodni, hogy oké, ez nem megy, ez kiment a divatból, nagyon gyorsan változik. Éva beszélt kreatív hobbija kezdeti időszakáról, és persze az állatvédelemről. Három örökbefogadott kutyája is jelen volt az eseményen. Árván most jelent meg közösségben először. Az állatbarát könyvtár szívesen fogadta őket. A vendégek hasznosnak találták a témákat, igyekeztek kérdéseket is feltenni az előadóknak, hogy minél több érdekességet megtudjanak az adott területről. Arról beszéltünk éppen, hogy ez nagyon ötletes dolog volt, még ilyenen nem voltam, és annyi újdonságot, annyi mindent megtanultam itt az előadóktól, amire nem is gondoltam, hogy a huszároknak milyen a mentéjük, mire való, hát ez szenzációs, akkor a szobrászunk, a festőművészünk előadása, tehát nagyon örülök, hogy itt vagyok egyébként, és hihetetlen jó érzés, hogy ennyi tehetséges ember van a városban. A klubtagoknak nagyon tetszett az előadás, így remélik, máskor is szerveznek nekik hasonló programot. Az eseményről bővebb összeállítást a Kaleidoszkóban láthatnak nézőink. Elismerő oklevelet vehetett át a Csillagfürt egymi tanulója Kis Izabella Mirella és felkészítő tanára Kormos László. A Fogyatékosok Országos Diák Verseny és Szabadidősport Szövetsége szeptember 13-án tartotta tanévnyitó ünnepségét. A rendezvényen megünnepelték a FODISZ negyed évszázados fennállását, és bemutatták a szervezet megújult arculatát. Köszöntötték a 2024-es Párizsi Paralimpián sikeresen szereplő magyar sportolókat, valamint jutalmazták az előző tanévben eredményesen versenyző diákokat és felkészítő tanáraikat. A rangos eseményen Ózd városát egy tanuló képviselte.
Kis Izabella Mirellának és felkészítő tanárának, Kormos Lászlónak, dr. Balatoni Katalin köznevelési helyettes államtitkár és Toponári Gábor a FODISZ ügyvezető elnöke adták át a kiváló sporteredményekért járó elismerő oklevelet. Sikeresen szerepeltek a Szikszi diákjai a Diósgyőrben megszervezett tanévnyitó petang versenyen. Az ózdi versenyzők kiemelkedően játszottak. A Császár Adrián, Kós Bence és Nagypeti Kristóf alkotta csapat az első helyezésig menetelt, így hazahozhatták a Vándorkupát. A most debütáló trió tagjai Juhász Hanna, Tóth Szonya és Hamkó Ákos a középmezőnyben végzett. A versenyre Bárdosné Raminszki Csilla és Tatár Tímea készítette fel a fiatalokat. Híradunk végén nézzük újra a legfontosabbakat még egyszer, röviden. 8 év fiatalkorúak börtönére ítélte a miskolci törvényszék azt a fiatalkorút, aki Csernejben megölt és kifosztott egy 83 éves hölgyet. Földes László, a Nemzet hobója volt Dancsok Tamás vendége. Zenés előadást szerveztek az Olvasóban az Ózdi Szabad Egyetem programsorozat keretében. Nyílt próbák, mozi, zene és tánc. Est tartott a Kultúrházak éjjel-nappal elnevezésű rendezvénysorozat az Olvasóban. A programokra szeptember 23-a és 29-e között várják az érdeklődőket. 4 állomáson keresztül tudhattak meg érdekességeket a bányászatról, szobrászatról, a kreatív alkotásról, valamint a huszárokról az Irodalombarát nyugdíjas klub tagjai. Végül néhány szóban a várható időjárásról. Pénteken egy hideg front érkezik hazánkba, többfelé kialakulhat kisebb eső, zápor. Napközben pár órára azonban kisüt a nap. A déli, délnyugati szél erős lesz, a hőmérséklet 15 és 22 fok körül alakul. Ma is igyekeztünk megmutatni mindent, amit csak lehet a város életéből. Ezek voltak a nap legfontosabb hírei. A krónikát az esti műsor után és a szokott időpontokban is újra nézhetik. Híradónk után Apropó magazinunk ismétlése következik. Érdemes velünk maradni. Friss hírekkel legközelebb csütörtökön este 7-kor jelentkezünk. Legyen szép estéjük, viszontlátásra!